Sziasztok, Creeperök, itt Darkez, és nézegettem a YouTube-ot, és arra lettem figyelmes, hogy ez az új kihívás, vagy nem is tudom mi, egyre népszerűbb. Ez a hajnali 3 óra kihívás. Az a lényege, hogy kell fogni valami kis játékbabát, és hajnali 3 órakor ki kell tömni rizssel, be kell varni piros cérnával, és el kell dobni. Bele kell rakni a fürdőkádba fogkefével. Nem tudom, hogy kinek az okos fejéből pattant ki ez, de mindegy is. És akkor állítólag ez a baba el fog mászkálni, és akkor ez az egyszemélyes bujócska. Gondoltam, én sem maradok ki, kipróbálom. Mivel én nem sok játékbabát tartok itthon, a hugom Official 5-ös akciófiguráján fogom ezt az egészet kipróbálni. Hello! Az órám nem téved, mert miért is tévedne, kezdődhet ez az egész játék. Ne tedd ezt velem! Miután összevartuk, állítólag be kell rakni vízbe egy fogkefével. Most állítólag el kell előle bújni, és várni kell. Aj, miért kell mindig várni? Aj. Aj. Nem érdekel, megnézem, mit csinál eddig. Nem volt nyikorgó ajtó effektem. Megeszem a mesédet. What?